Pingpong azoknak, akik szeretnek mozogni, lengőteke azoknak, akik ügyesek, és csak azoknak, akik türelemben és logikában erősek. Többek között ezekben a sportokban is megmérettettek a játékosok a Békés megyei hajléktalan sportnapon. Az Orosházi Egységes Szociális Központ hajléktalan szállója július 18-án a Szentetornyai Közösségi Házban szervezte meg a versenyt 3 Békés megyei település részvételével. Immár 8. alkalommal rendezzük meg a Békés megyei hajléktalan sportnapot. Rotációs alapon működik a rendezvény. Békés Csaba Gyulai Orosháza szokott a rendezvényen szerepelni. Most hozzánk Orosházára Békésről és Gyuláról jöttek, mintegy 30 fővel képviseltetjük a hajléktalanokat ezen a rendezvényünkön. Azon túl, hogy sportolásra adódott lehetőség a verseny alkalmával, más pozitívuma is van a hajléktalanok vetélkedőjének. Ezzel a rendezvénnyel gyakorlatilag azon értékelésük egy kicsit növekszik, hiszen kötetlen formában tudnak szórakozni, sikerélményekkel gazdagodnak, és gyakorlatilag lehetőséget teremt az egymással való megismerkedésre is ez a rendezvény. A versenyszámok közül Orosháza 6-ból 4 aranyérmet nyert. Lengőtekében, asztali teniszben, sakkban és csocsóban voltak a legjobbak, ezzel pedig első helyezést értek el az összetett versenyben is.